Nyomtam. Matt? Hmm? Hi, my name is Adam Yakoda, and I'm going to do the 16.2 workout. This is a 20 kilos bar, which has got 20 kilo plates and 125 kilo plates. This is the other side of the bar. It's 20 kilo plates and 125 kilos plates. This is my weights, 2.5, 10 kilos, and the same. Okay. Benne van minden. Tíz másodperc. Csak csinálj. Ne számold. Számold el végig. Jó. Megvan. Jó? Menj is oda egyből, csinálj. Ne igazgasd, kezd el. Már is mehet. Csinálj. Egy. Következő. Kettő. Három. Öt, megvan az egyharmada. Tovább. Hat. Gyerünk. 7. Tovább. Gyerünk. 8. Örögjük föl. Nem gondolkodva. Gyerünk. 9. 10. Jó? Igazíts meg a léteket, addig tudsz pihenni. Igazíts meg a léteket, addig pihenhetsz. Gyerünk. Jó? Kezd Utolsó el! 5. Menjen. Most. Utolsó 5. Ennyi időd volt. 11. Következő. Gyerünk. 12. Még ne hátráljál. Gyerünk. 13. Szállj föl vele. Következő. Ne az órát nézd, állj oda. 14 és 15. Kezd el. Állj oda, majd pihensz a tovább. Menjen. Gyerünk. 14. Utolsó.
Utolsó legutolsó, aztán húzz bele, aztán most nem az ugolás egy darabig. 15. Jó. Ott bár. Még van 10 másodpercet max. Max 10 másodpercet van. 3x7. Jó, váltsál meg sémát. Jó, kezd el. 3x7. 1, 2, számoljatok ki. 3, 4, 5, meg vissza. Csinálja, nem fér bele, most szűk az idő. Most nem fér bele. Jóre, figyelj a sarkadra, 7. Gyerünk, menj vissza. Dehogy nem. Csinálja, amennyit tud, csak csinálja. Csinálj meg ennyit. Gyerünk. Gyerünk. Menjen, ugorj fel, aztán csináljuk, mert már elment egy csomó idő. 8. 9. Jó? Tovább. Gyerünk, menj. Csinálj kettőt, Tovább. párosában. Tovább. Nem mehetsz volna, most már nem csinálja. 10. 11. Udom rakja a tárcsát, Max. Gyerünk. Csinálj. 12. 11. 11. Gyerünk. Gyerünk, ne add fel. 12. Nem vagy csinálni. Gyerünk, Ádám! Amennyiben annyi megy, tök mindegy, de duplákig juss el. 13. Van még rengeteg időt. A duplákig jussunk Akkor el. egészségben. 14. 2 percet lesz a duplák, csak jussunk el odáig. 15. Nem vagy csinálja. Gyerünk. Gyerünk. 16. 9-et össze kéne hozni, hogy duplákkal tudjál pontozni. 17. 18. Kettőt összerakni. Gyerünk. Csinálja. Amennyire. Van még idő. 19. Kurva érve! Utolsó 10. Gyerünk. 20. Oké. Gyerünk, ugye meg vagy. 21. Még párnak, és tudsz duplázni, még egy percet lesz az 50-re. 23. Szólj, ha vége van, aki majd nézem. Csinálj. 24. És egyből kezdj el duplázni. Gyerünk. Egyből kezdj el duplázni. Menjen. Van 50 másodperc, kezd el. Minél több repet hozzatok össze. Oké. Gyerünk, csinálj. Meg. Csináld, még van 30 szekund, gyerünk. Nem, nincs mindjárt, mert nem fér bele. 20 másodperc. Csinálja. Még 12-szer. 5, 4, 3, 2, 1, ennyi. Mennyi volt? 35 uglókötés. 35. Állítsátok azért le.